Szerintem többek. Azt a... Láthatátok már azért eléggé jól halad itt a cukornát farmom, amit én csináltam. Hát igen, meg a lényeget, ami ott van. Igen. Szóval... És akkor szerintem akkor, hogyha majd te elkezdted, akkor majd itt lesz valahol a kert is, gondolom, amit szintén te fogsz csinálni. És úgy döntöttünk szerintem, hogy akkor megyünk bányászni, nem? Igen. Viszont én még itt egy kicsit itt legyapom, leegyenesítem. Hát keressünk akkor egy másik bányát, hogy... Mert itten már voltunk ezeken. Gyere már erre! Jó, Mit most csinálsz? megcsinálom ilyen egyenesebbre. Mit csinálsz? Mit rombolod a természetet? Nem, nyugi, visszarakom a természetet, csak Azért mondom. így megcsinálom itt szebbre. Arra, jó, akkor keressük egy bányosra. És akkor a lávát majd itten valamit hozzá csinálni kéne. Ja. Lejárunk. Nem tudom, miért jöttem ide. Ja. És akkor keressünk egy bánya lejáratot. Igen. Lehet, ami... Várjál, szüneteltetjük le, és akkor szerintem egy olyan 2 percem el, szóval 28-kor abba fogjuk hagyni a videót. Ja. Vagy 28 percnél a stopper órámon, mert újraindítottam. Ja. Ja, persze. Szerintem menjünk át arra a másik szigetre és nézzünk azon is valamit. Hát találunk bányát, vagy valamit. Ja. Viszont elég sok zombi van, pontosabban egy. Ja. Ütögélek, kézzel, hogy hamarabb odaér. Adja már. Ott egy zombi. Ezt én leszem. Ott egy zombány. Olyan csúnya, mint el. Na, semmi. Jöjj ide. Szérián dicsőjeteket légy szívesen mondja arra, hogy tudom, hogy szép vagy. Tudom, hogy nézzél. Ott egy witch. 2 is. Ott egy bitch. 2. Az. Az Gyere már, itt van 2 is. hol? Jézus, Egyik az enyém, másik a tiéd. szerintem mind a kettőt nyakon csapkodom. Apádot dob le méreg. Mérget dobott rám. Aha. Van nálam egy cukor, meg egy glowstone. Lesz, vagy mi az igaz, de ez ennyi lesz. 18-as XP szinten van azért. Blöcka. Nekem meg 21. Ja, jó, hát azért nem. Nem kéne úgy elveszni. Jó, de hát. Szerintem legyapom a marackákat. Megyünk már le, olyan cukik. Rózsaszín bőrükkel. Ja. Lehet, hogy nem megyünk bányára. Itt van megint egy witch. Meg egy zombi is. Jó, hol vagy, nem látlak. Ugyanott, ahol voltak azok. Jó, megpróbált ledobni izépotival, de nem jött neki össze. Jó, meghalt és volt nála egy bot. Miért van egy valami? Elvileg 1.8 vagy 1.9 már dobnak potit is. Igen. Ha megölöd őket. Nekem van már a legújabb verzióm, de hát nem játszom az. Na, hol vagy? Én tudod, hogy én nem látlak téged? Itt mögötted jövök, viszont kicsit mikor volt, Vagy látlak. akkor várjál már. Ja, nem. De itt mögötted volt egy vélelő. Jasz. Amúgy szerintem valatok a legfelsőbbek. Ja. Hírja a algóhír. Na, menjünk akkor tovább. Szóval elég kevés helyen van. Itt van egy creeper. Okay. Itt találtunk egy ilyen bánya lejáratot. És találtam. Ugyanott. Vagy nem, az ennyi volt. Ez nagy volt. Várjál, viszont én ide ledobálom ezeket a szarokat még. Jó van. Ja, viszont ide elrohadt. Miért üttesz hülye? Tudod, Nem tudom, hogy már akkor magdasollak. de nem kéne. Nem akarom. Aha, tudom, ezt. Itt még egy creeper van. Viszont szeretjük őket. Ezt. Viszont megéheztem. Szerintem inkább menjünk vissza és akkor ott, mert ottan találtunk egy csomó bánya lejáratot. Ja. Szerintem többek... Azt a... Mi van? Majd meglátod,
Mit csinált? Azt a rohadt... Ez Az nagyon hogy? durva. Hogyan megijedt? Ez hülye. Majd meglátod, hogy mi volt. Ja. Nagyon durva volt. Majd, hogyha feltöltöm valamikor, Ha? akkor majd megtudod, hogy mi volt. Vagy majd tedd bele elejére azt a részt, hogy tizet. Jó, jó, jó. Az jó ötlet, az jó ötlet. De ez nagyon durva volt. Ugye pókokat, amikor már nem kéne ölni, hiszen akkor ők már nyugodt, békés. Azt mégis megtámadt. Ja, hát akkor rohadjon meg. Köbö. Bökö, nem köböl. Merre is lakunk? Ott van egy balra, hát jobbra tegyél. Azt hiszem jobbra vagyunk. Azért ez durva, hogy Erre. mi az, hogy 4 creeper van itt? Hülye? Hát gyere már ide. Most meg egy Hülye. kis zombi. Jaj, de cuki. Nagyon cuki. Egyen meg. Milyen Edd kis meg. cukika. Majd legyapom. Olyan kis cukika egyen meg. Mi van? Úgy szétrobbantottam egy creepert, hogy Erre cuki. Jaj, megtámadt. hol vagy te? Hülye? Hol vagy? Anyád, az hogy? Mi? Te hajj már meg azért. Szöndi anyaadat, azt hol vagy? Én már itt vagyok azon a szigeten, ahol van a házunk. Készülőbe. Just say. Hogy van az? Ott vagy. Hol? El már látlak. Erre meg rám ugrott 4 creeper. Nem haltál meg. A picsán. Vagyok. Mint egy... Viszont mind a 3 úgy halt meg, hogy Elakadok. egy van fel. Ne lagolok. Ne lagoljál már. Lag. FPS log vagy? Mit tudom én. Vagy Amúgy internet? nem. Össze-vissza menni kéne, hanem bányászni. Ja, már hülye csúk azért. Lehet jobb ötlet lenne, nem? Szerintem sem. Miért nem? És Ez kell nem egy ez nem egy bánya, jajáját. És megütnélek mekkorát szólna. Itt Ugye, van. Gyere van, már, hol? Itt vagy, akkor váltunk. igen, Arra le. igen, és otthon vagyunk, de jó, marha jó. Milyen farhát vagy mi? De itt még egyébként itt van egy bánya, amit még jóformán nem is fedeztünk fel, szóval inkább gyere menjünk itt. Jó, de ez itt nem van vas. Én a vas. Aha, Ender Pearl, meg egy vaskard, jó, itt még nem fedeztük fel teljesen ezt a izét. Hol a rakba vagy? Hogyan mentél oda alsok hozzá? Jól van. Sóler falon alatt, ami nem van egészséges, csak úgy sok idő falakon itt. Viszont Aha, jó. El lehet menni. errefele el lehet menni. Hát is semmi nincs. Nem a hülye sóder, amúgy ez az a legidegesítőbb dolog voltam. Ja, idegesítő dolog, de szerintem jó az díszítésnek. És legalábbis nekem beszokott válni, olyan jól néz ki díszítés. Hol volt az ember? Mert Egy ilyen chestbe volt. már látom. Hogy látod? Just say. Itt még nem volt. Igen, itt volt egy chest. Aha, mit? Mit keresett a vízben egy tyúk? Nem tudom, tyúkoskodik talán. De figyelj már. Itt már voltam. Figyelj már. Itt vagy. Itt még nem voltam. Nézzed, mert ide alsok hozzá, figyelj. Jó van, jövök. Jó, hát tudtál fölnek is annyi, nem? De mindig volt állok, ezt is tudtam. Erre gyere, itt még lehet menni. Hát vagy nem. Jó, látunk. De várjál még itt semmi. Itt ez egy kész labirintus, de tényleg. Ja. Miért nem a felszínen van? Úgy. Felszínen. Ez az egész. Látod, és ott van a tyúk. Aha, láttam. Ott még lehet menni. Az szar. Látunk. Ja, hát itt még marha sok. Chest. Az már ki van foszva. Aha. Itt még lehet menni le. Le kéne menni, úgy van teljesen a
föld alá, hogy szerezzünk gyémántot. Jó lenne. Mert most hol vagyunk? De ahogy mond, na, Jó. 11-es szintig le kéne menni, nem? 23-oson vagyunk. De viszont várjál már, ne menjél még, mert itt még volt valami. Volt valami. Itt vas. Itt van vas. Nem vas. Ezt kilopom a falból. Kiloptam, hát Hát, tovább. Itt is van még vas a falba, ezt is kilopom. Aha, Ki van viszont lopva? gyere erre, gyere már ide, mert itten el tudsz menni simán, nem kell itt Hol? vas lopni. Itt le lehet még jönni. A 11-es szintig kéne lemenni. Igen, viszont Aha, itt van láva. Jó. Jó, itt Igen. shifteljünk. shift elek. Shifteljé. Júj, júj. Köszi. De várjál, szerintem hogy 12. Hányosan találtunk? 13, nem? De a leggyakrabb az a 11-en van. Úristen. Ez, mindenhol 11-en találtam a legtöbb gyémántot. Igen. Aha, ott is van, mehetünk. Megrezdült a szívem, vagy mi? Neki hogyan fut. De ne, hamarabb oda fog érni, mert én bebúzottam. Szia. Rohadjál. Nem. Ennyi volt. 3. Akkor most már van 4 darab. De várjál, szedjünk izét is. Ezt. De még nem használunk fel semmire, gyűjtjük. Jó, jó, használjuk fel semmire. Aha, ott még van láva, ott arra akkor nem megyünk, nem ásunk tovább. Ja, amúgy nagyon hova fognak a fákják, hallod? Ja. Miért nincs hang a Minecrafton? Hát, mindegy. Pedig mindegy lefelem. A gyerekek. Sokat jobb lenne, hogyha lenne rajta hang, erő. Vasat szedjek még azért? Na szedheted még a vasat, az még jól jöhet. Jó, de te itt mész előre, és azért én is fel akarnak fedezni ezt. Várjunk itt azért lehet. Ott lehetséges, akkor Én nézzük. azért felúszok, és felállítom azt a szart. Utálok én itt a láva közelbe ilyenkor. 13-as szinten vagyok. Ott találtunk még is. Viszont Utálok én. aranyt, azt azért nem fogjuk annyira felhasználni amúgy. Mi? Aranyat. De. Mire? Aranyal már, hát mire? Hát jó van, de hogy ezért legyen enchantot, akkor megy már egész. Hát Tudod, arra, hát hogyha lemegyünk teljesen az endbe, az Ender Dragonhoz, akkor az kell. amúgy akkor tudod mennyi XP-t fogunk azért kapni, Sokat, hogy legyőzzük. sokat fogunk. Nem tudom. Hogy poházok. Jaj, Most szerveren nem lehet megtalálni az endet. Nincs Mi? benne. mi van? A szerveren nincs benne az end. Vagyis a... Hogy hívják, elfejtettem ennek a nevét, amit találtunk. A szerveren nincs benne. Szerveren. Aha, Ezen? aha, nincs benne. Hiába keresed, nem találod meg soha. Nem Jó. rakták bele elvileg. Vagy mit tudom én, miért nincs benne. Jó, hát figyelj. Hát itt van még arany. Ja, akkor azt szedd ki. Egy darab. Van obszidián. De... Értem. Hát majd későbbiekben. Itt az későbbiekbe kell biztos. Hova kell itt elmenni? Hol? Viszont most 12-es szinten vagyunk, lemegyünk egyet, és aztán meg mi máskarolunk pedig. Szerintem De viszont az nagyon unalmas, ezt föl lehetne gyorsítani, és akkor hosszabb még lehet. keressünk, még keressünk. Jó van, de nem azt mondom. Aha, vigyázz. Meg öljük meg. Oké, meg Ez gyors. kaptunk Enderpearl-t. Vagy ketten azért, ha mennyit csaptunk rá a gyerekre? Harmat? Aha, menj a picsába. Viszont akkor ez jó, mert akkor már van 2 darab. És hogyha már csak mennyi kell hozzá? 12, igaz? Én rohadtul, nem tudom ezeket. Én szerintem
Szerintem 12 kell ahhoz, hogy... Szóval én most itt vagyok a 16-os szinten, ha itt lementem pedig. Aha, gyere! Jó, Megvan az a cuccos, bár az előző részben is megtaláltam. várjál, ezt nekem is kell laknom. Jó, azt Amúgy valahogy el tudod vinni a Ender Dragon fejét. mit? Valahogy el lehet vinni a Ender Dragon fejét. Az még nincs benne. Mert tojással. Nekem is van. Gyere. Azt ki lehet kelteni. Ha, Itt van. ez tényleg itt. Most ott bent alul lenne egy chest vagy valami. Ba meg. Ez hülye. Ezt kell belerakni, igaz? Hülye. Nem. Akkor hogyan? Akkor szerintem erjeszte, vagy mi az, amivel meg kell találni. Viszont itt menjünk tovább. Nincs... na, mindegy. Gyere, menjünk. Ja, ez itt mekkora terület? Mit? Hát akkor mindegy. Már nem tudom. Anyád a skeleton, menj innen, menj innen, menj innen. Anyád, azt kellett használni. Aha, még egy zombi. Mennyi mob van itten, te? Jó, hát azért... Ó, itt már voltunk persze. Azt, hogy 41-es Felfedezzük ezt az egészet. szerintem is, de viszont... Az a baj, össze-vissza van és... De amúgy bárgyaszni értünk, és csak gyémantot keresünk. Ja. Nem ott szednék a vasat meg ezeket. Hát azért az is... Az is sorjára kerül. Na úgy szerintem ezek amik így rácsozva vannak, ilyen Aha. milyen rácsomnyad már, vasráccsal szerintem az a börtönt ábrázol. Szerintem ez az egész egy börtön. Tehát... És legalábbis én így gondolom. Én szeretek egy kis fát. Jó van. Mintha nem kint, hanem... Itt. 3. Ja. Nem. Várjál, mennyinél tart ez az egész. Mivel 16 percnél tart, szóval még van kb. 12 percünk. 14. Nem. Ja, 12 percünk van még hátra, szóval még szerintem keressünk gyémántot. De hát akkor úgy, hogy ott megyünk a víz, vagyis a falba. Mi hogy? Hát mint hogy megyünk előre, csak így szedjük ki a követ, és falba találunk. Szóval megyünk előre a falba. Szóval akkor le kell menni a alacsonyabb szintre. 11-es szintre menjünk le. Ja, most viszont én a 35-ösen vagyok, viszont itt van egy zsír. Menjünk le a 11-es szintre. De akkor kell fákja. Menjünk, várjál, ezt tud bányászni. Ez az, jó. Sokra mentünk ezzel, de viszont van fád. Nincs. Tényleg. Akkor nincsen. Mennyi izére a fákját? 22. De van fa. És akkor craftolok botot. Még van 8 darab. Jó, van, viszont nekem van, jó, nekem van 24 szemem. Addig te itt mennyire leloptam oda egy keresztmenet, én meg elmegyek falért, ide. Jó van. Várjál, nyerezd már, hogy hol van a 11. szint, mert én nem tudom melyiket kell nézni. Hát a Y. Y. 27, aha, akkor 26-os szinten vagyok, jól van. Akkor még. Akkor jól haladok. Ja, még van egy csákány nálam, akkor jó. Akkor nem szóltam. Van egy gyémánt csákány róla, de az még nem kell. Először amúgy szedted kéne. De hogy én nem csinálok még semmit. Jó van, de hát mondom, hogy ha majd összegyűlik. Van azért. Majd akkor talán esetleg biztos. Eddig jó haladunk szerintem. Haladja, én most itt mondom, hogy egyszer. Na. 6. 14, 13, 12, és itt a 11. szint. Jó, mehetünk előre.
Megyek előre és keresek Ügettem, elég gyékpontot. sok falat. Szóval most te hol a rákba vagy? Én most jelenleg hát bányászok. Ezt jól megaszontam, már akkor nem shiftelek. Miért? Ez így vagy. Viszont én lejjebb kell, hogy menjek, viszont én most akkor 27-esen. De miért buggolódik vissza, vagy igen, buggolódik vissza a rajzékő? Néha visszabugolódik. Mit? Néha visszabugzódik magától. Hát ezt észrevettem egyébként. És lealsok 11-es szintre, aztán meg már csak látni fogok. De én nagyon semmi se találtam. Hát jó, hát amúgy sokak szerint a 9-es szinten, sokak szerint össze-vissza. Én 11-es szinten találtam eddig a legtöbbet, nekem ez vált be, én ezt használom. Eltölt a csákány. Nem tudom, volt legmagasabb szinten? Na. 18-ason. Aranyat találtam, az már jó. Jó, hát jó, hát jó. Az már jó, hogyha aranyat találtam. El lehet adni, jó, Pízi, Dikó vagyok. Várjál. Lát, nem látok. Itt már voltunk, most meg 12-es szinten. 11-es szinten tartok tovább, de merre vagy? Nem látlak egy. Itt ahol lejöttünk és találtuk a Ja, jó. évantot. Basszus, már 2 óra. Mi? 2 óra van és még kell felmennem egy videót. Az még este lehet felvenni, még harmadik részt is vérjük. Mit? Este még harmadik részt is vehetnénk fel. Biztos fel nem veszek, hát még utolsó leszek. Ja. Először otthon leszel, akkor sima. Mit? Ha otthon leszel, akkor sima. Hát de nem leszek. 11-es szinten. Aha. Még szépen előre. Most egy kicsit elkanyarodtam már Sóder volt a utamba. Hát az nem egészséges. Hát nem. 21. percnél tartunk. Ami szerintem már 23 körül lehet. Nem tudom, de miért paggolódik vissza ez a kecike? Annyira Várjál. idegesít, pedig nem is vagyunk szerveren. Várjál. Te nem itt jöttél fel? Mit? Itt alstam. Jöttél alstam. Figyelj, jöttél alstam. Várjál. De amúgy volt azol? Mit csinálok? Volt. Amúgy én ezeket nem tudok. Nem érdekel. De miért? Istenem, ne idegesít. Mi? Idegesít ez a szar, hogy vissza paggolódik. Jó, szerintem még nem fogjuk egymást megtalálni. Mit? Szerintem még nem fogjuk egymást megtalálni. Hát nem hiszem. Na nem baj, nem baj. Hol van az így, hagyjad. Egyelőre még jól van. Hova meg? Azért nem így lassan fordulok visszafele, ezt még talán ezt a földet kiszedem. Mert hallottam olyat, hogyha a földet kiszeded, akkor lehet, hogy van gyémánt is. Hogyan kell tépézni? Nem tétézel, hagyjál békén. Sőt, az sem biztos, hogy engedi majd. Szerintem úgy, hogy per TP a nevedet, meg az enyémet. Vagy fordítva. Próbálom mind a kettőt. Aha, nincs jogod ehhez a parancshoz, akkor most... Hát ez vissza akkor. Ó, várjál, de hol voltunk? Hol a tükörben voltunk? És hát te hova mentél, mert hát te kezdtél ott alsni, és én mentem vissza ugye a fáért. Hát igen. Aztán... Aztán próbálok majd visszatalálni. Én ezt itt kiszedtem ezeket, ezt a sok földet. Sok föld. Sok föld, sok. Sok. Akkor jó. És hát amúgy ez... Itt alatta lehet minimum. Ezt itt kiszedem, de nem biztos.
felette, talán. De Talán Anna. hülye gyerek. Meghajtogatom mindig ezt. Igen. Ki tudja? Találtam Lapist. Jó, hát és semmi. Akkor menjünk vissza, fordulunk és sipilc vissza. Sibir. Kaja. Jó, erre. Fú, ma meg. Sokat mentél? Hát nem annyira. Van vas, az kell. Szőke cigány. Hülye gyerek. Hát te most merre vagy egyébként? Hát hova Te tudod? magas se tudod? Én ott voltam, ahol találtuk a gyémántot. Ja, tudom. Várjál, viszont egy helye is szépen. 40, Szépen ki valahol a vasat. közben nézem itt az időt. Ma látlak. Én is láttalak. Szerintem. Ott vagy. Igen, és itt kezdett el ásni. Nem látlak. Én látlak, fordulj el, várjál. Tudom, hogy hol van a lakás. Várjál. Így. Én mikor fölmegyek, te elkezdesz menni ráfele. Megyek vissza a lakáshoz. Hát akkor. Meg is jöttem a lakáshoz. Te hol vagy? Én most Itt egy slime. Mit keres egy slime most, hogy komolyan? Ne, eltört a csákányom. Ott vagy, látlak. És eltört a csákányom. Hülye. Erre, itt vagyok. Segítsen a mentőakció. Ah. Vazd meg. Elért a szár. Na, ott azt lásd ki, jó csak. Szerintem én azt úgy megoldom. Jaj, ezt itt elizért megcsináltad, de jól. Aha. Na, akkor gyere, Hát, köszönjünk el. Igaz, most ez nem pontosan egy fél óra lett, de baj. Ja, Gyere, elém, gyere. hogy nem kell ide jönni, mert most egy filmben néztem magam. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot. Én Max Payne voltam, és itt volt velem még Kecske 08. Igen, éppen eszek, sziasztok! Sziasztok!